Nagyon sok szeretettel köszöntöm kedves tévénézőimet első májusi és egyben anyáknapi műsoromban. És mivel minden évben az anyákat köszöntjük verssel, egy nagyon édes vendégem érkezett, és arra kérem őt, hogy mutatkozzon be. Ő fogja ma az édesanyákat versével köszönteni. Engem Josip Anikónak hívnak. A Nikolai Org általános iskola tanulója vagyok. A tanítónéném Ruskál Enikő nagyon kedves, és nagyon szeretem. Elárulom neked, hogy Ruskál Enikő nekem osztálytársam volt. Együtt érettségiztünk, úgyhogy én is nagyon ismerem, és nagyon jól ismerem, és ő ajánlott téged, hogy te egy nagyon ügyes, harmadikos kislány vagy. Hogyan szólítjátok a tancit? Hát, tanci. Tancina. Szeretitek? Igen, nagyon szeretjük. Tudod, igaz, hogy vasárnap anyák napját ünnepeljük. Na most, mi jut neked először eszedbe, ha azt mondom, hogy édesanya? Hát nekem az jut először eszembe, hogy a szeretet jut először eszembe, meg a törődés és a gondoskodás. Mivel szoktad meglepni édesanyádot? Amikor hát, mondjuk valamit szeretnél neki, nem csak anyák napján, ugye általában? Hát kis kézműves dolgokat készítek, összehajtogatom a ruhákat és a helyére teszem őket. Szoktál-e esetleg a konyhába segíteni neki? Igen, szoktam. Mit szoktatok együtt sütni, főzni anyukáddal? Hát sütiket, meg mindenfélét. Amikor rossz fát teszel a tűzre, meg gondolom olyan is van, akkor hogyan dorgál meg édesanyád? Hát általában csak lesz itt, de mikor nagyon rossz vagyok, akkor a sarokba állít. Sarokba állít. És mi az, amikor nagyon rossz vagy? Hát, mikor vagy te nagyon rossz? Hát, mikor feleselek. Ja. Akkor talán folytassuk a verssel. Egy nagyon szép verssel készült Anikó, és elárulom, hogy tovább jutott az országos versenyre. Igen, szavaló versenyre. Igen. Mikor lesz ez a verseny? Jövő héten szombaton. Hát én nagyon sok sikert kívánok neked. Egy nagyon hosszú verssel készült Anikó. Halljuk. Devecseri László, édesanyák köszöntése. Édesanyám harmat voltam, sejemrétre le is hultam. Virágokat nevelgettem, hogy ezután néket szedjem. Harmad cseppje, eső szála, könnyű fényt vont a szirmára. Bokrétámat megkötöttem, hímes csokor nőtt kezemben. Virágos most a mi házunk, anyák napján meg kell állnunk. Meg kell állnunk, megpihennünk, édesanyánk ünnepelnünk. Anyák napján, édesanyám, ölelésed az én tanyám. Az én tanyám menedékem, hozzád vezet boldog léptem. Örömkönnyek a szemedben, én ezért most mondd, mit tettem? Könnyeidet nem hagyom, gyorsan széllé változom. Langyos szélből, aranyákból, törülköző napsugárból. Felszárítom könnyeidet, arcodon csak mosoly lehet. Mindig, mint a mai napon, víkság legyen asztalodon. Zenét hozol tenyeremben, patak csobog énekemben. Legszebb éjjel leszek álmod, ahogy titokban kívánod. Künn a mezőn csikó szalad, a patakban aranyhalak. A kötényed csuda jóság, onnan hallok fecskenótát. Leleszáll a füsti fecske, édesanyám kötényébe. Nem tapaszt ő vízzel, sárral, elégedett e szállással. Hajnalunkkal együtt ébred, napszólnéki fénye ének. Leleszáll a füsti fecske, édesanyám kötényébe.
Onnan indul messze-messze, várja majd a kötényfészek. Új tavasszal visszatérhet. A kötényed csuda jóság, ezer titkot rejteget, szemedből a meleg jóság, el is ringat engemet. Kötényed. Kötényedből aranyalma, keltegesz majd egy új napra. Tart az álom, tart az éjjel, a titkodat most elmesélem. Ezüst holdat, arany napot, éjjel égről gyöngy csillagot. Te útról a fénylő csendet, szemeidbe elrejtetted. Kötényedből aranyalma, kelteget most egy új napra. Szép jó reggelt, édesanyám, mindig-mindig vigyázz reám. Hogyha reám te vigyázol, nyugodt lehet minden álmom. Minden napon, minden éjjel szeretetem elkísér. Szeretetem elkísérjen minden napon, minden éjjel. Átváltozom, csoda leszek, minden varást értet teszek. Napraforgó. Napraforgó, fényre fordul, én te hozzád szólhatok. Édesanyám, hozok neked messzi égről csillagot. Ám ha őket el nem érem, a szemedet keresem, belenézek és megértem, mi nagy kincs vagy én nekem. Fénylőbb szebb a csillagoknál, minden égi ragyogásnál. Az, amit én tőled kaptam, e szépséges nagy titok, hogy a gyermeked vagyok. Hát én meg se tudok szólalni most. Egy kicsit én is előérzékenyültem, bevallom, hisz az anyuka itt ül, hátul, és nagyon gratulálok, hogy egy hosszú verset bemerted vállalni, és nagyon sok sikert kívánok neked. Köszönöm. A versenyben. Köszönöm nagyon szépen. És köszönöm, hogy itt voltál velünk, és köszöntöttél minden édesanyát és nagymamát. László Attilát halljuk, Dzsida Jenő édesanyám kezefeldolgozással, majd saját zenéjét, Anya csak egy lehet.